Sziasztok! Én Lukás Csilla vagyok, és szeretném megmutatni, hogy regisztráció után hogy tudtok elboldogulni, ugyebár a weboldallal. Itt van a kezdő weboldal, tehát amikor rálépsz a hivatalos weboldalra, ezt a felületet fogja neked beadni. Itt a felső sorban van az, hogy üzlet. Ugye egyébként át lehet nézni, mert sok hasznos információ van a weboldalon. Tehát itt fönt a felső sorban van az, hogy üzlet, erre rákattintasz. Ezt a felületet adja be. Ugye ez még most olasz felület, még nem vagyunk elegen ahhoz, hogy magyarra megcsinálják, viszont ha elegen leszünk, akkor ez biztos, hogy a cég meg fogja csinálni magyar oldalra. Tehát a Google Chrome tökéletesen egyébként fordítja, én szerintem simán el lehet rajta igazodni. Tehát bejelentkezés gombra kattintunk, ide beírod az e-mail címet, amit megadtál, jelszót, amit megadtál, majd bejelentkezés. Ezen a felületen látsz különböző információkat. Személyes adataid, rendelései, címek, jóváírások, termék-visszaküldés, tehát itt kívánságlistát tudsz, értesítéseidnél kapod a leveleidet, tehát minden ilyesmit megtalálsz itt. Szóval, nézzük az elsőt. Tehát mondjuk veszünk egy parfümöt. Rálépek a parfümökre. Itt van, hogy férfi, női, luxus választék, tehát ezek a nagyon... És a vizsgáló az viszont a parfüm mintákat jelenti, tehát a tesztereket. Most lépjünk vissza. Így. Tehát nézzünk a női parfümöket. Legyen 100 millis. Nézzük meg így az elsőt. Itt az első parfüm. Ezt fogod a kosárba rakod, mondjuk, ha meg szeretnéd venni. Ha folytatod, akkor folytass a vásárlást, ha pénztárhoz mész, értelemszerűen pénztár. Tegyünk bele még valamit mondjuk. Legyen mondjuk egy kozmetikum. Legyen arcápolás. Itt is tegyünk bele mondjuk az elsőt, ezt a nintkrémet. Itt találod a leírásokat, meg a termékadatokat. Tehát teljesen biokrém, mert itt van neki ez a referenciaszám, amit te meg tudsz nézni az oldalon. Tehát, benn van minden a kosárba, tegyünk be ebből is egyet, és akkor tovább a pénztárhoz. Ha ide elértem, itt megnézem, hogy mit rendeltem, és ha minden rendben van, itt van a végösszeg, összesen ennyi, 46 euró. Itt, hát én nekem igazából betűkkel fordítja, de itt tudod kitörölni a terméket, ha ki szeretnéd törölni, itt viszont tudsz hozzáadni mondjuk még egyet. Tovább a pénztárhoz. Itt leellenőrzöd, hogy otthoni cím, ilyesmi, majd ha minden rendben van a címmel, vagy nem akarsz új címet hozzáadni, mert például, hogyha máshol tartózkodsz, nyaralsz, oda is tudod kérni mondjuk a csomagodat. Tehát, hogyha új címet adsz meg. Folytatódik. Szállítási mód, ugye ez nekünk most még csak egy, de majd reméljük ez jól fog változni az ára is a szállításnak, ha többen leszünk. Folytatódik. Itt van az, hogy online fizetés. Ez a bankkártyás fizetés, ezt bejelölöd, és az elfogadott. Itt be fogja neked adni a bankkártyás részt. Na most, aki már egyszer fizetett bankkártyával, annak ugye megjegyzi a rendszer a kártyáját. Itt bejelöli, hogy kártya, itt az e-mail címem, és az én telefonszámomra fog küldeni egy kódot, amit ide fogok beírni ezt a kódot. Ez olyan, mint egy ellenőrző kód, és akkor már ki is fizetik a kártyáról neked ezt az összeget. Ha még nem fizettél kártyával, vagy semmi, akkor itt értelemszerűen ki kell tölteni a kártyának az adatait. Majd elfogadom, ellenőrzöd a termékeket, és küldés a rendelést. Tehát elküldöd a rendelést, mikor ezeket beírtad, és akkor utána meg lesz a rendelésed. Szóval ennyit szerettem volna nektek megmutatni, hogy tudjátok leadni a rendelést, mert voltak, akik kérdezték, hogy hát ez így most hogy működik. Sziasztok, szép napot nektek!